a golfnak. Golfnak kurva hangja van. Hoppat is. De nem engedj el a gáz, geci, olyan hülye, bazd meg! Össze fogja törni. Hát végig padlóban, bazd meg. Majd tűnik, kisebb fajta gengelés van. Nézd már, ott is vedek egy pattit, nem érdekli, amúgy elém is kitolatod, bazd meg. Ez kurva hangja van a golfnak. Nem biztos, hogy jó helyre álltam meg, bazd meg. Vigyázz, itt van! Pati, nem érdekel, hogy szemben valaki megy, ne álljanak belé. Te is úgy kitalálni, hogy Nehogy már, bazd meg. Nehogy már. Skodri majd itt. Figyelj itt, hogy jön el, geci, beszarsz. Majdnem. Hát na látod, ez kurva szerérzés, ezt mondom. Jó, mert tudod, ez farmatoros, ez Persze. Ennek a golfnak geci jó, azt vedd már fel kisgabbek, adjuk oda. Már volt egy-két hangja, de bazd meg nem nyomná neki itt, mint akkor, amikor elhúzott itt végig. Hagyjad, mert szerint, mert az pont akkor csúúúú, akkor engedte a gázt. Ott meg is pördültem egyben, nem jó, tiszta jég már nekem. Csú, ez sok lesz. Az pont jó. Sok lesz, mondom. Mondom, hogy sok lesz, láttam már. Ezt nem szabad ebbe belekezdeni. Geci, de jól néz ki a hóesés is. Hát ez kurva jó. Röfögős. Nagyon szép hangja van. Ott egy suhon. Na, ez jó volt. Csak ott meg oda kellett volna állni.